sok helyen, sőt mindenütt, ahol ökumenikus istentiszteletet ünnepelnek, az irgalmas samaritánus történetén gondolkodunk el. Az evangéliumi tudósítás Lukács evangéliumában található a 10. fejezetben, innen olvasom most az evangéliumi szakaszt. Ekkor előállt egy törvénytudó, hogy megkísértse Jézust, és ezt kérdezte. Mester, mit tegyek, hogy elnyerjem az örök életet? Ő pedig ezt mondta neki, mi van megírva a törvényben? Hogyan olvasod? Ő pedig így válaszolt, szeresd az Urat, a te Istenedet teljes szívedből, teljes lelkedből, teljes erődből és teljes elmédből, és fele barátodat, mint magadat. Jézus ezt mondta neki, helyesen feleltél. Tedd ezt, és élni fogsz. Ő viszont igazolni akarta magát, és megkérdezte Jézustól, de ki a fele barátom? Válaszul Jézus ezt mondta neki, egy ember ment le Jeruzsálemből Jerikóba, és rablók kezébe esett. Akik kifosztották, meg is verték, aztán félholtan otthagyva elmentek. Történetesen egy pap ment azon az úton, de amikor meglátta, elkerülte. Hasonlóképpen lévita is odaért arra a helyre, és amikor meglátta, ő is elkerülte. Egy úton lévő samaritánus pedig, amikor odaért hozzá és meglátta, megszánta, odament, olajat és bort öntött sebeire, és bekötötte azokat. Aztán feltette őt a saját állatára. Elvitte egy fogadóba és ápolta. Másnap elővett 2 dénárt, odaadta a fogadósnak, és ezt mondta neki, viselj rá gondot, és ha valamit még ráköltesz, amikor visszatérek, megadom neked. Mit gondolsz? 3 közül ki volt a fele barátja a rablók kezébe esett embernek? Ő így felelt, az, aki irgalmas volt hozzá. Jézus erre ezt mondta, menj el, és te is hasonlóképpen cselekedj. Eddig Isten írott igéje. Kedves testvérek, bármennyire is gyakori ez a szó az egyházi szóhasználatunkban, irgalmasság, irgalmas, ha őszinték vagyunk, el kell mondanunk, hogy a hétköznapi nyelvben ezt a szót szinte nem is használjuk. Helyette inkább talán szeretetről beszélünk, olyan megnyilvánulásokról, ami minden ember felé pozitív hatással van, és ilyen értelemben az irgalmasság a szeretetnek mondhatjuk, hogy egy különleges formája. Lehajlás. A bajba jutott emberhez mindenféle értelemben. És éppen ezért azt lehet mondani, hogy a szeretet és az irgalom valamilyen módon összefügg. Mi evangélikusok ebben az évben könnyen vagyunk ezzel, hiszen van egy úgynevezett évi igénk, az egész évre vonatkozó a Herrnhuti testvérgyülekezet által kiválasztott ige, amely arról szól, hogy minden dolgotok szeretetben menjen végbe. Így a szeretet ebben az évben számunkra is egy központi téma. Ennek ellenére azt kell mondani, hogy nem csak egyházi értelemben használjuk sem a szeretet, sem az irgalom szót. Pilinszky János, a híres magyar költő, mondta egyszer, utállak titeket, pszível kezdődő foglalkozásúakat, mert azt tanítjátok, hogy minden problémának van megoldása. Emiatt az emberek úgy gondolják, hogy csak ők olyan hülyék, hogy nem tudják megoldani az összetört, összezavarodott, tönkrement kapcsolataikat. Mert ti úgy gondolkoztok, hogy az életben problémák vannak, és megoldásokra van szükség. Én viszont úgy gondolom, hogy az életben tragédiák vannak, és irgalomra van szükség. Szerintem igaza van. Pilinszky egyébként hívő római katolikus volt, ezt is hozzá kell tenni, így különlegesen alkalmas arra, hogy idézzük itt az ökumenikus istentiszteleten az ő szavait. Ha egy ilyen kapcsolat létrejön, a szeretet kapcsolata valakivel, az irgalom kapcsolata valakivel, akkor azt mondhatjuk és érezzük, hogy egy nagyon különleges kapcsolat jön létre 2 ember között. A Bibliában pedig a feljegyzett történetek nem véletlenül vannak éppen ott, ahol vannak, és Jézus sem véletlenül kerül éppen azokba a helyzetekbe, amelyekbe kerül, és nem véletlenül kerülnek be aztán bizonyosak közül, nyilván több is volt a Szentírásba is, hogy tanúságot tegyenek.
Ezért most forduljunk történet felé, és beszéljünk az irgalmasságról, gondolkodjunk az irgalmasságról. Vegyük észre, hogy ki az, aki egyáltalán itt cselekszik. Mégpedig egy olyan ember, egy samaritánus, aki idegen, aki vallási értelemben kisztaszított, aki a zsidó megítélés szerint példaképnek egyáltalán nem alkalmas. Mégis ő az, aki helyesen cselekszik. A pap tovább megy, a lévita tovább megy. Ő az, aki megáll, ő az, aki oda megy a bajban levő emberhez, és segít rajta. Mit mondhatunk erről a helyzetről, amit ott lát, amit talál? Hát azt mondhatjuk, hogy egyértelmű. Kedves testvérek, vannak ilyen egyértelmű, nyilvánvaló helyzetek az embernek az életében. Egy pillanatra egy film jutott eszembe, Bacsó Péternek a Tanú című filmje 1969-ből, ahol Pelikán József gátőrről van szó, akinek leég a háza, és az illetékes elvtárs, virágelvtárs oda megy hozzá, és azt mondja, hogy ez porig égett. Erről kár volna vitát nyitni. Vannak egyértelmű helyzetek. Persze valaki még ilyenkor is nyit vitát különben, ezt is érdemes megemlíteni. Hiszen valaki úgy gondolkodik, hogy hát ne keveredjünk bele. Vagy úgyis csak elissza. Vagy inkább azt a mondatot ismerjük, hogy inkább dolgozna, ahelyett, hogy kéreget. Vagy a klasszikus áldozathibáztatás, ezt is ismerjük. Minek ment oda? Kedves testvérek, egyik sem szerepel ebben a szövegben. Mert amíg ott tartunk, hogy ezeket a kérdéseket feltesszük, addig nem tudunk irgalmasok lenni. Pedig az ilyen döntések az ész, az értelem, a szív és a hit közös döntéseként születnek meg. A helyzet nem változik. Az ember ott fekszik, a rászoruló ott van előttünk, ez nem lesz máshogy később sem. Ez a természet erői nem oldják meg az ilyen helyzeteket. És hogy valami megoldás szülessen, akkor ezek szerint nem a helyzetnek kell változni, hanem nekünk. Valami ilyesmiről beszél Jézus egyébként Máté evangéliumában, a 9. fejezetben olvasunk ilyesmit, hogy menjetek és tanuljátok meg, mit jelent ez, irgalmasságot akarok és nem áldozatot. Ez egyébként Hóseás prófétának a könyvéből való. Mert nem azért jöttem, mondja Jézus, hogy az igazakat hívjam, hanem hogy a bűnösöket. Az irgalom, kedves testvérek, a szeretet megnyilvánulása. Mindenki erre hivatott el. A megszólítottság és az irgalmasság cselekedetei összefüggnek az embernek az életében. Azért, mert ez egy olyan vallásosság, amely valamit előre akar vinni, valamit meg akar mozdítani. Nem csak önmagát akarja megmutatni, nem csak funkcionális, hogy én olvashassam az olvasmányt, hogy én szedhessem össze az istentisztelet után az adományokat, vagy én nyithassam ki a templomot, hanem belülről fakad. Az ember szívéből. A belső találkozásból Jézus Krisztussal, a mi Urunkkal. És mindaz aztán, ami gyakorlat, az ebből kell, hogy következzen. És akinek ilyen vallásossága van, ez egyébként mérhető is. Ezekben a körökben valóban kevesebb az öngyilkosság, kevesebb a depresszió, kevesebb a neurózis, kevesebb a probléma az embernek az életében. Mert van egy biztos alap, amelyre építünk. Egy biztos alap, amelyből kiindulunk, és amely erőt ad nekünk. És ahogyan már megállapítottuk, ehhez változás szükséges. Ehhez az a változás szükséges, hogy ne magunk körül fologjunk, illetve ismerjük meg, hogyha ez így van. Egy pszichiáter mesélte egyszer, hogy a hozzájövő paciensek, akiken látszik, hogy csak maguk körül forognak, csak a saját problémájukkal, nehézségeikkel vannak elfoglalva, egyszer csak azt mondják, hogy hát doktor úr, most már az ideje lenne, hogyha kicsit többet foglalkoznék magammal. Kicsit jobban kellene a saját gondjaimmal törődni. Fogalmuk sincs arról, hogy már úgyis eléggé maguk körül forognak. A változás szükséges, kedves testvérek. A nyitottság, hogy bele tudjunk állni olyan helyzetekbe,
amelyek számunkra esetleg ismeretlenek, idegenek. A napokban beszéltem valakivel, és azt kérdezte tőlem, tudta, hogy én néha börtönlelkészi szolgálatot is végzek, és börtönben is dolgozom, és megkérdezte, hogy nem félek-e a fogvatartottaktól. Hát őszintén szóval nem. Mert az egy olyan helyzet, amikor feléjük kell az irgalom cselekedeteit megtenni. Amikor nekik van szükségük arra, hogy valaki melléjük álljon. Hogy valaki higgyen bennük. Hogy valaki lássa bennük azt az embert, mert ugye rossz ember nincsen, csak rosszat tevő ember. Aki innen majd tovább tud lépni. Aki innen megtalálja majd a jó utat a következő életszakaszba. És ehhez néha segítség kell. Ez az irgalom, kedves testvérek, a szeretet cselekedete, amely egyben igehirdetés is természetesen. Azért csináljuk, mert a kegyelem ezt lehetővé teszi számunkra. És tudunk dolgozni is rajta, kell is. De Isten kegyelme teszi végső soron lehetőséggé azt számunkra, hogy cselekedjünk is. Pontosan ugyanúgy, ahogyan, és ezt az ökumenikus ima héten érdemes elmondani, ahogy a más felekezetek iránti nyitottságra is ezt tesz alkalmassá bennünket. Mert ha már itt vagyunk, és ha már ökumenikus ünnepet ünneplünk, kedves testvérek, azt se hagyjuk ki a gondolatmenetünkből, hogy van egy ilyen kereszténységet teljes egészében átfogó dimenzió, egy ilyen ökumenikus. És éppen az irgalmasság kapcsán, amely ugye egy keresztény erény, érdemes átgondolni, hogy miben is áll a keresztény tanúságtétel ebben a világban. Régen arról beszéltek, ez volt az ökumenikus jelszó, hogy a cselekvés összeköt, a tanítás elválaszt. Ugye van ebben igazság, de hogyha ezt egy konkrét helyzet, vagy egy cél leírásának tekintjük, akkor minden pozitívuma ellenére igazából egy negatív korrajznak tekinthetjük. Lehet, hogy összeköt a cselekvés, de hát az összeköt másokkal is. A tanításon is dolgozni kell. Ezért nem lehet koncepció. Ezért nem szabad belenyugodni abba, hogy ennyire elválasztva vagyunk egymástól, mert akkor elhagyjuk azt a jézusi tervet, amely ugye megszólal az evangéliumban is, amelynek kiinduló pontja Jézus imádsága. Szent Atyám, így olvassuk János evangéliumában, Szent Atyám, tartsd meg őket a nevedben, akiket nekem adtál, hogy egyek legyenek, mint mi. Ez direkt a Szent István társulatos fordításból vettem, ez a katolikus fordítása a Szentírásnak, abban is ugyanilyen szépen benne van. És hogyha már a katolikus forrásoknál tartunk, akkor hadd idézzek még kettőt, nem csak az irgalmasság, hanem a keresztény egység kapcsán is. Az egyik 6. Pál pápa Evangelii Nuntiandi apostoli buzdításából származik, 1975-ből. Ő így szól. Mint evangelizátoroknak a Krisztus képét nem szabad vitatkozva, megoszlott emberekként bemutatnunk, akik nem építenek semmit, hanem mint a hitben érett személyeknek, akik képesek a konkrét feszültségek fölé kerekedve közös kereséssel őszintén és önzetlenül megtalálni az igazságot. Igen, az evangelizáció sikere az egyház egységének tanúságtételéhez van kötve. A keresztények megosztottsága pedig olyan súlyos tény, mely akadályozza Krisztus művét. 1975. II. János Pál pápa ut unum sint, hogy egyek legyenek, enciklikájában pedig így fogalmaz egy kicsit rövidebben, 1995 tehát, nyilvánvaló, hogy a keresztények megosztottsága ellentmondásban van az igazsággal, melynek terjesztésére küldetésünk szól, tehát súlyosan gyengíti tanúságtételünket. Ebben éltek ők, és ebben élünk valójában mi is. És pont abban a helyzetben, amikor a kereszténységre azt mondják, hogy csökken a létszám, csökken a jelentőség, akkor nő annak a jelentősége, kedves testvérek, hogy a közös tanúságtétellel előálljunk. Mert az evangélium hirdetés akkor tud működni. A hitéberesztés akkor tud működni. Az irgalmasság cselekedetei
akkor tudnak igazán hatékonyak lenni. Ha mi keresztények megmutatjuk, egyek vagyunk a mi Urunkban, Jézus Krisztusban. Ő a forrás, akiből merítünk, és ezért őt kérjük, hogy alkalmassá tegyen bennünket küldetésünkre. A közösség építésére, a szeretetre és az irgalom gyakorlására itt és az egész világban. Az ő békessége pedig, amely minden értelmet meghalad, őrizze meg szívünket és gondolatainkat az Úr Jézus Krisztusban. Amen.